Ebben a dalban sok lesz az ózás, úgyhogy szöveg hiányt tudtok segíteni. Kettőtök már látott minket Facebookon, vagy egy-két kiírásban, hogy igazából mi nem egy zenekar vagyunk, és nekünk eléggé meglövés az, hogy most nincsen dalszöveg, mert mi úgy készültünk, hogy dicsőíteni jövünk ide, és nem fellépni, meg koncertezni. Úgyhogy ha ez a probléma nem oldódik meg, akkor lehet, hogy most a kellemesnél picit többször fogom elmondani, mikor milyen sor következik, mert igazából mi magunknak is tudunk otthon zenélni, vagy otthon a belső szobába dicsőíteni, de én hiszek abban, hogy még a technika ellenére is nekünk, mint gyülekezet együtt kell dicsőítenünk, és Jézus a technika ellenére is méltó rá. Úgyhogy a következő dal az egy megvallás, és lehet, hogy páran ilyen baptisták biztos ismerik, ez a címe, vagy legalábbis egy része az, hogy eldölt a szívembe, ami egy megvallás és egy ilyen radikális elköteleződés Jézus mellett. Úgyhogy legalább itt próbáljátok meg bekapcsolódni.
énekeljük együtt. Eldőlt a szívemben, követem Jézust, nincs vissza. Nincs vissza. Eldőlt a szívemben. Bátran meggyőződésből. Eltölt a szívemben, követem Jézust, nincs vissza út. Nincs vissza Yeah.
szakad az ég, a lelkem nálad megpihen, mert már tiéd, s te vagy nekem. Te vagy a királyom, téged állak szívemben, te vagy minden az életem. Keresem az arcod, mutasd meg a szívedet, hadd rejtőzzek el benned, hatalmas Isten trónod. Thank you.
Minden áldás téged illet. Megbecsülünk téged, Jézus. Te vagy az, aki eljöttél, és az Atya úgy küldött el közénk téged, hogy talán majd téged megbecsülünk, ahogy a példázat írja. Mi megbecsülünk téged. Te vagy a sarokkő az életünkben. Te vagy a szegletkő. Te vagy az életünknek az alapja. Te vagy az, aki minden más felett áll, akire mindig támaszkodhatunk, és akivel egyedül szemben állunk majd a trónnál. És ha minden más elmúlik, te mindig megmaradsz nekünk. Téged dicsérünk ezért. Megmentő viharhadó, ő
igazságába öltözöm. Megállok majd a trón előtt. Ez a föld széthull, de velem vagy. A világ elmúl, de kegyelmeden lelkem szárnyal. Ha te vagy velem, tűz sem áll. Ha te vagy velem, tűz sem áll.
életedbe, annak ellenére, hogy nem vagyunk méltóak rá. És te mégis azt mondtad, hogy szakadjon ketté a kárpit, és megnyitod mindenki számára a lehetőséget, hogy eléd menjen. Köszönöm, hogy itt van a te jelenléted. Köszönöm azt, hogy formálsz bennünket a jelenlétedben, és akarjuk a mi szívünk legjavát adni. Kevés a mi énekünk, kevés a mi hangszerünk, de a szívünk az elég neked, és ezt akarjuk adni, mint jó illatú áldozatot. Szent Szellem, jöjj, és formálj bennünket. Bánát, bánát, bánát is. De már oda lépünk.
felébresztettél, szemünk felnyílt, szemünk felnyílt. Szeretsz és ez megszabadít, szeretsz és ez nem változik. Nem értem ott a életed, csak érted élek én. Emeljük fejjel, Isten nevét, emeljük fejjel mindenben. Emeljük fejjel, Isten nevét, emeljük fejjel mindenben. Oh.
Drága Istenem, köszönöm a te jelenlétedet, köszönöm az áldozatot, a fiadat, amit az egészet, amit értünk tettél. Köszönöm, hogy ismerhetünk téged, hogy ezt mindig érezzük és értsük azt, hogy ki vagy te, és hogy ki dicsőítünk, és csak attól, hogy gyülekezeted meg tudjon dicsőíteni az életével. Amen. Adjunk egy nagy tapsot a Movement Zenekarnak még egyszer. Még egyszer sok szeretettel köszöntelek itt a vasárnap estén titeket. Is there anyone who need translation? Raise your hands. Nobody? One. You can pick up radios from that lady if you need. Pár bejelentést elmondanék nektek. Hogy jött a nyári szezon, rettentő sok szolgálóra van szükség, mert ez az uborka szezon az mindig ilyen, és kell kávézóba, illetve ilyen rendezői szolgálatra, hogyha szeretnél, vagy van időd a nyáron, akkor várunk téged sok szeretettel, és az infokukat vasárnapeste.hu-ra tudsz írni ezzel kapcsolatban. Illetve gondolom, ki az, aki hallott a Cross Sound Fesztiválról, az tegye fel a kezét. Na, akkor ezek szerint jó a marketing. Igen, nálunk is lehet kapni jegyeket rá, hogyha szeretnél kint, akkor kedvezményesen tudod, ez a gyülekezeti kedvezményes jegy. Amúgy interneten 15 ezer forint, de ilyen helyi elosztóknál csak 11 ezer forintos a háromnapos bérlet. És a vasárnap este az beszállt egy játékba, hogy holnap meg lesz osztva a Crossland-nak a plakátja, és aki lájkolja és megosztja ezt a plakátot, azok közül ki lesz sorsolva egy heti jegy, úgyhogy, vagy hát egy fesztivál bérlet, úgyhogy figyeljétek és nézzétek a vasárnap este Facebookját. Most pedig Ceglédi Szilárd fog nekünk tanítani, úgyhogy fogadjuk nagy tapsan. Jó estét, sziasztok! Kezdjük egy imádsággal. Köszönjük azt, hogy szeretsz minket. Köszönjük, ez a mai este is csak rólad szól. Köszönjük, Urunk, hogy te lejöttél a földre. Köszönjük, Urunk, hogy te váltságot fizettél értünk. És köszönjük, hogy újra eljössz, hogy magadhoz vigyél minket. Arra kérünk, hogy kent föl ma a beszédedet, és szólj a szívünkhöz. Hadd ismerjünk meg még jobban téged, és legyen egy áldott testünk, és egy nagyszerű közösségünk veled. Jézus nevében, amen. Amen. Mielőtt még elkezdenénk a mai tanítást, szeretnék egy pici gondolatot itt erről a Crosshand Fesztiválról megosztani veletek. Hát azon a vasárnap estén, itt nem fogunk vasárnap estét tartani, mert testületileg kivonulunk oda. És nagyon bátorítok titeket, hogy legyen részese mindenki ennek a nagyszerű közösségnek, ami ott lesz, mert hát nem csak a ma fellépő zenekar fogott újra fellépni, ami tényleg zseni volt, hanem sok más hasonló, és minden stílusban. Úgyhogy azt gondolom, hogy aki szereti a dicsőítést, és szereti ezt sokáig szabadságban élvezni, az ott megtalálja azt, amit keres, úgyhogy bátorítok titeket, hogy ne csak, hogy nézői legyetek ennek az interneten, hanem élvezői is a valóságban. Hát ennyit szerettem volna mondani erről. Kezdjük el a mai tanítást. Efézusi levél, 6. fejezet, 17. vers. Vegyétek föl az üdvösség sisakát is, és ennyi a mai ige. Ennél rövidebb már nincs. Tehát amikor egy tanításban a fő igerész az egy igerésznek a fele, akkor az már nagyon limitált. Tehát ez ilyen minimál projekt. De megígértem a Janinak, hogy a második felét azt odaadom neki, hogy azt majd ő tudja csinálni. Mert elérkeztünk itt a nagy fegyver bemutatásban a végére. Igazából ma megnézzük az üdvösség sisakját, és ez az utolsó olyan ruhadarab, amit Isten minden egyes gyermekére rá akar adni,
ami egy védekező ruhadarab. Hiszen az utolsó, ami már ugye nem a védekezés, az egy kard, amivel támadni is lehet. De az üdvösség sisakja, az már akkor kerül fel az emberre, amikor már mindent fölvett. Már van rajta papucs, öv, mellvért, már készen van, és a legutolsó, amit fölvesz, az a sisak. Viszont ez az egyik legfontosabb ruhadarab. Nem hiszem, hogy kell versenyezni, mert ugye ez nem erről szól, de hogyha az emberi test felépítését nézzük, akkor úgy néz ki a dolog, hogy a fejünk irányít mindent. Ami az agyunkban eldől, parancs, azt végrehajtja a testünk többi része. És lehet, hogyha horrorfilm jelenet jön, ha levágják a kezedet, vagy a lábadat, akkor még életben marad. Ha levágják a fejedet, akkor biztos, hogy nem. És ez a védelem, ez a fejünknek a védelme. Az elménket védi. Azt a központot, ami meghatározza az összes többi cselekedetünket. És hogy ez a védelem egy sisak formájában adatott az Úrtól, és ez pedig az üdvösség. A gonosz, aki ennek a világnak a fejedelme és uralkodója, fölépített egy csodálatos rendszert, egy teljesen zárt rendszert, és bármelyikünk megszületett ebbe a világba, ebben a testben, kicsit kisebbek voltunk talán, akkor mi egy olyan világba születtünk bele, ahol minden azt sugallta felénk, hogy nincs Isten. Akár az oktatásban, akár a politikában, akár a tudományban, akár a szórakozásban, bárhol, ami körülvesz minket, és ez a Föld nagyon nagy részén igaz, egy olyan rendszerrel találjuk magunkat szembe, ami üzen nekünk, de abban az üzenetben nem Isten, és nem az ő megváltása az, amit mi kapunk. És az elmúlt 50 évben olyan felgyorsult események sokasságának lehetünk a szemtanúi, amik hatványozottan nagyobb információt, mélyebb tudást és megértést áraszt velünk szembe, de ugyanezzel a hátsó szándékkal, hogy egy Isten nélküli társadalommal próbáljuk meg fölvenni a versenyt. Ezek olyan erősségek, amik soha nem látott mértékben érintik ezt a generációt. Az elmúlt 50 évben az emberiség tudása hatványozottan több lett, mint addig bármikor. És ez a rendszer, ez az elménket támadja. És az az elsődleges támadási pont, hogy nincs Isten. Elhaladtunk mellette. Lehet, hogy a régiek hittek ebben. Lehet, hogy volt olyan korszak, amikor Istenhez imádkoztak az emberek, meg a Biblia alapján tanítottak, de már kinőttük ezt. Ma már, a számítógépen bemutatkozik, nem. Hát van Facebook profilja? Nincs. Hol nincs. Ma egy másfajta gondolati struktúrával találják magukat szembe az emberek. És ez egy nagyon veszélyes és nagyon mély támadás. És nincs rá fegyverünk, hogy ezt kivédjük. Mert ez az elménket támadja. És az Úr azt mondta, hogy van egy sisak. Ez a sisak az, amit ha te fölveszem, mint a fegyverzet részét, akkor neked ez nem fog fájni. Téged ez nem tud eltalálni. Te védett leszel. Mert az elméd egy egészen másfajta kijelentésre fog válaszolni. A másik ilyen hazugság, ami az elménket támadja, az már az Istennel kapcsolatos, mégis egy rossz istenképet bemutató pozíció. Ami azt állítja, hogy Isten gonosz, hogy Isten büntet, hogy Isten hideg, hogy távol van, és hogy hát őszintén nem is tud nagyon segíteni. Lehet, hogy van, de ez csak úgy van is, meg nincs is kategória. És ez a vallás, ez igazából arról szól, hogy az emberek valamilyen szinten eljárnak közösségekbe,
akár egy évben egyszer, vagy akár többször is, de valahogy megmutatják a lelkiismeretüket. De nincs valódi kapcsolat. Nincs, ami aktivizálja az ő lényüket Istennel. És ez igaz a gyülekezetre is nagyon sokszor. Mert amikor mi megtérünk, és elfogadjuk Istennek a kegyelmi ajándékát, az örök életet, amikor mi úgy beleülünk egy székbe jó mélyen, úgy jól érezzük magunkat egy székbe, csak úgy kényelmesen, mint otthon. És ha sokáig ülsz, és sokat kajálsz rossz időben, és rosszat, akkor meghízol. Meg hogy ahogy mész előre az időben, úgy is. Tehát egy idő után, hogy szép, ilyen húsosak leszünk. És szeretném, hogyha eljönnétek velem az 5. Mózesbe. És az 5. Mózesnek a 32. fejezetéhez, és ott a következőt olvassuk. A 15-ös versben. Meghízott Jesurun, kirúgott a hámból, meghíztál, kövér, hájas lettél, és elvetette Istent alkotóját, elhagyta szabadító kőszikláját. A Károli a szabadító kősziklát, azt az üdvösség kősikláját írja. Amikor az emberek meghíznak, kövérek lesznek, akkor azt írja az ige, hogy eltávolodnak Istentől. Elvetik Istent, és elhagyják az ő szabadító, az ő megváltó, üdvözítő kősziklájukat. Amikor az embernek a kereszténysége egy olyan istenképet állít be, hogy Isten az csak úgy van, de igazából semmi jelentősége nincsen. Amikor a hétköznapi életünkben nincs hatással az ő lénye, amikor ugyanúgy élünk, mint bárki más, csak maximum egy kicsit több időt töltünk egy olyan helyen, ahol nem esik az eső, akkor mi meghízunk. És a szívünk húsos lesz. És ez a zsírréteg a szívunk körül érzéketlenít teszi a szívünket. És ez arra visz minket, hogy már más irányokra szeretnénk figyelni. Már más dolgok azok, amik minket elvonzanak. És valahogy Isten, meg az üdvösség, az egyre kevesebbet jelent. Mert igen, jó, megtértem, és majd egyszer, ha meghalok, akkor majd föltámadok utána. De addig valahogy élni kell. Egy ilyen státuszban az üdvösség szó olyan sokat nem ér. Mert följön a kérdés, hogy de hogyan éljek a hétköznapjaimban. Mit jelent számomra az, hogy hívő vagyok? Az, hogy üdvözülök? Jó. Mikor? Nyugdíjas után vagy? Én szeretném, hogyha mai nap ebbe változást hoznám. Szeretném, hogyha az Úr ma bemutatkozna nekünk úgy, hogy ő milyen szívvel jön felénk. Dávid azt mondja az ő zsoltáraiban, a 27. zsoltárban, és elég sok igénk lesz, és nem biztos, hogy mindegyiket megtaláljuk, mert szalad az idő, de igyekezni fogok. 27. zsoltár. Azt írja az első versben, világosságom és segítségem az Úr, kitől félnék, életemnek ereje az Úr, kitől rettegnék. A másik fordítás az úgy írja, hogy világosság és üdvösség az Úr. Az itt, amit segítségemnek van írva, az üdvösség szó a Károliban. Tehát az Úr az én világosságom, és ő az én üdvösségem. Megvilágítja az én elmémet, és megvilágítja az utat, amin járok. Nem kell sötétségben élnem. Mert nyilvánvaló, hogy azok, akik Isten nélkül élnek, és nyilvánvaló, hogy azok, akiknek a szívük már meghályasodott, és elvetették Istennek a jelenlétét, azok a sötétségben élnek. És Dávid azt mondja, hogy az Úr az én világosságom. Én nem a sötétség fia vagyok, hanem a világosság fia vagyok. És ugyanezt írja a Tesszalonika első levele is, hogy mi mindannyian a világosság fiai vagyunk. És ugyanúgy írja azt is, hogy,
hogy fölvesszük a sisakot, ami az üdvösségünk reménye, 1 Tesszalonika 5, 4-9-ig. És ha ugrunk egy kicsit, akkor szeretném, hogyha elmennénk egy emberhez, akit Keresztelő Jánosnak hívtak. És amikor ő megszületett, az ő apukája egyfelől profétált a messiásról, de ugyanakkor viszont profétált az ő fiáról is. És ezt látjuk a Lukács evangéliumában, és a Lukács evangéliumának az első fejezetében és a 77. versben a következőt olvassuk, 76-tól már. Te pedig, kisgyermek, a magasságos profétája leszel, mert az Úr előtt jársz, hogy elégkészítsd az ő útjait, hogy megtanítsd a népét az üdvösség ismeretére, bűneik bocsánatára, Istenünk könyörülő irgalmáért, amellyel meglátogatott minket a felkelő fény magasságából, hogy világosítson azoknak, akik sötétségben és a halál árnyékában lakoznak, hogy ráigazgatja lábukat a békesség útjára. Keresztelő János, amikor megkapta az ő apjától az ő profétálását, hogy ki lesz majd ő, ha megnő, akkor azt mondta az ő apja neki, hogy Isten szelleme által vezetve, hogy te az leszel, aki majd tanítod a népet az üdvösség útjára. És te az leszel, aki bemutatod azt, hogy Isten könyörülő és irgalmas, hogy nagy fénnyel megjelent azért, hogy világítson mindazoknak, akik a sötétségben élnek, és akik a halál árnyékában szenvednek. Ez lesz a te életed. Hogy azt fogod tanítani, hogy Istennek milyen a szíve, és hogy mit jelent az üdvösség. És ez világítani fog majd azoknak, akik ma még a sötétségben élnek. És ez lesz az ő válaszuk arra, hogy nem kell tovább a halál árnyékában ülniük. Amikor Jézus megszületett, a Lukács evangéliumának a második fejezetében, ugyanezen az oldalon szinte, a következőt olvassuk. 25. verstől. Íme élt egy ember Jeruzsálemben, akinek Simeon volt a neve. Igaz és kegyes ember volt. Várta Izrael vigasztalását, és a Szentlélek volt rajta. Azt a kijelentést kapta a Szentlélektől, hogy nem hal meg addig, amíg meg nem látja az Úr Krisztusát. A lélek indítatására elment a templomba, és amikor a gyermek Jézust bevitték szülei, hogy eleget tegyenek a törvény előírásainak, akkor karjába vette, áldotta az Istent, és ezt mondta, most bocsásd el, Uram, szolgádat, beszédet szerint békességgel, mert meglátták szemeim üdvösségedet, amelyet elkészítettél minden nép szeme láttára, hogy megjelenjék világosságul a pogányoknak, és dicsőségül népednek, Izraelnek. Fölment Simeon a templomba, az Úrnak a vezetését követve, és meglátott egy kisgyereket, akit éppen bemutattak a templomba. Senki nem tudta, hogy ki ez a kisgyerek. És oda ment ez az idős ember, aki az Úr lelkével volt telve, és meglátta, és fölismerte benne az üdvözítőt. Isten üdvösségét ebben a kisgyermekben. És azt mondta, hogy köszönöm, hogy láthattam, köszönöm, hogy minden szabad igazság, és hogy nem halok meg addig, amíg ezt nem látom, és megláttam. És most már szeretnék elmenni békességben, mert ő az. Ő az, aki megjelent világosságul a pogányoknak, megjelent dicsőségül Izraelnek. Ő az, aki az Isten terve arra, hogy hogyan lehet világosságban élni. Isten, amikor az ő egyházáról beszél, akkor egy férfi és egy nő kapcsolatát hozza a megértésképpen. Ez több igerészben is ott van, és esküvőkön folyamatosan ilyen igerészeket lehet hallani, és valószínű, hogyha voltál egy évben legalább két esküvőn, az egyik az a következő volt. És az Efézusi levél 5. fejezete, és az a következőképpen tárja elénk. Na, meg is van. Efézusi levél 5. fejezet, 25. verstől.
Férfiak, úgy szeressétek feleségeteket, ahogyan Krisztus is szerette az egyházat, és önmagát adta érte, hogy a víz fürdőjével, az ige által megtisztítva megszentelje. Így állítsa maga elé az egyházat dicsőségben, hogy ne legyen rajta folt vagy ránc, vagy bármi hasonló, hanem hogy szent és fedhetetlen legyen. Hasonlóképpen férfiak is így szeressétek feleségüket, mint a saját testüket, aki szereti a feleségét, az önmagát szereti, mert a maga testét soha senki nem gyűlölte, hanem táplálja és gondozza, hogy Krisztus is az egyházat. Úgy szerette Krisztus az egyházat, hogy önmagát adta érte, és hogy megtisztítja és megszentelje, hogy semmiféle folt, vagy bármi hasonló ránc ne legyen rajta, nem fedhetetlen legyen. Krisztus az egyházra úgy néz, mint a mennyasszonyára. Mi vagyunk az ő mennyasszonya. Mi vagyunk azok, akiket szeret. Mi vagyunk azok, akikért ő garanciát vállal. És azt mondja minden egyes családnak, minden egyes család modellnek, hogy erre így tekintsetek. Hogy a férfiak szeressék a feleségüket, és a feleség is a férjük. Mert hogy mindez Krisztusról szól, és az egyházról. És mégis olyan érdekes ezt hallani, hogy mi a mennyasszonya vagyunk Istennek. Hogy mi vagyunk azok, akiket ő felkészít. Tehát a mennyasszony nem magát készíti fel, hanem a vőlegényt tisztítja meg. A víznek a fürdőjével és az ő igéjével. Az ő lelkének a jelenlétével és az ő örök beszédével. Hogy megváltozzon. Hogy ez a változás egy új felismerést hozzon az ő életében. Hogy elhiggye, hogy meggyőződjön arról, hogy Isten szereti őt. Hogy ő a mennyasszony. Egy megismételhetetlen csoda. És amikor az ember fontos lesz, amikor az embernek lesz egy öröme, hogy valaki kiválasztott engem, akinek én vagyok az egyetlen, annak megváltozik a gondolkodás rendszere. Annak megváltozik a szíve állapota. Annak megváltozik a nézése. Megváltozik az, ahogy az emberek között mozog. Mert már nem bizonytalan. Már nem keres semmit. Már nem akar senki másnak tetszeni. Már nem érdekli, hogy ki mit mond neki. Már tudja azt, hogy van egy vőlegénye. Egy olyan kapcsolatban, ami már mindörökké meg lesz. És hogy ez a vőlegény egy gyűrűt ad neki. Zálogot ad neki. Mert az ígéretét egy záloggal megerősíti. Hogy azt mondja, adok most egy gyűrűt, ez a záloga annak, hogy majd én visszajövök érted, és a feleségem leszem. De mindezt az a szenvedély, az a szeretet, az az ellenállhatatlan vágy irányít, hogy én szeretném, hogy te velem egy legyél, és hogy mi örökké együtt legyünk. Ez az örök élet. És ahogy egy házasságban egy vőlegény és egy mennyasszony szereti egymást, és ahogy közelednek egymáshoz, és ahogy a mennyasszony megtartja az ő szüzességét, és tisztasságát, és megtartja azt, hogy ő senki másé nem lesz. Nem azért, mert a többiek ezt mondják. Nem azért, mert ezt le van írva egy könyvbe. Nem azért, mert hogy ez a társadalom elvánása. Azért, mert szereti a vőlegényt. És azt mondta, hogy én szeretlek téged, és nem érdekel más. És ez a kegyelem. Ez az, amit az Isten be akar mutatni az egyházon keresztül. És amikor mi fölismerjük azt, hogy mi kik vagyunk Krisztusban, és fölismerjük ezt, hogy mit jelent az üdvösségünk, és fölismerjük azt, hogy ez egy sisakként milyen védelmet ad a világ nyomása és hazugsága ellen, akkor már nem azért akarunk mi úgy élni, ahogy ebben a könyvben le van írva, mert más ezt felolvasta nekünk, és ezt mondta. Mert minden arról szól, hogy Krisztus szenvedélyesen szeret minket. Úgy, ahogy egy vőlegény a mennyasszonyt. Úgy, ahogyan Isten az egyházat. És Isten, amikor visszajön, és megvalósul az üdvösség, amikor elkezdődik az egésznek
a házassági ceremóniája, és elég sok igerész van, mindjárt bele fog menni, csak kiszadtam belőle, hogy kérem tisztelettel, ez egy gyönyörű ünnep. És ő nem egy testülethez fog visszajönni. Nem az lesz, hogy halló, jó napot kívánok, hányan voltak itt kedden, szerdán, csütörtökön, pénteken, vasárnap, milyen gyülekezet, melyik ország, jó, mindenki jön. Nem erről szól. Nem arról szól, hogy hány éve ül valaki egy székben. Nem arról szól, hogy hogy hívják őt, vagy az apukáját, vagy a szomszédját. Az egész arról szól, hogy ő tudja-e azt, hogy ő a mennyasszony. Mert Krisztus nem egy testületért jön vissza, nem egy gyülekezeti formáért jön vissza, nem egy szervezetért jön vissza, emberekért, akik tudják, hogy ők a mennyasszony. És hogy azért mennek el a mennybe, hogy megtörténjen az eljegyzésnek a beteljesülése, a házasság. És szeretnék egy pár gondolatot megosztani veletek. Énekek énekéből, az egy igazi szerelmes könyv különben, sokat nem ismerek felolvasni belőle, mert 18-as karikás, de csak kettő kicsi részt. Jó? Lehet? Lehessen már. Na, figyelj. 6. fejezet, 8-as vers. Királyné van 60, másodrangú feleség 80 is, leány meg számtalan, de galambom csak egy van. Ez a tökéletes. Anyjának egyetlene, szülőjének kedvence. Nézik a lányok, és boldognak mondják, dicsérik a királynék és a másodrangú feleségek. Ki ez a lány? Úgy ragyog, mint a hajnal. Szép, mint a hócsugár, tiszta, mint a fénylő nap. Ámulatba ejtő, mint egy zászlóerdő. Az utolsó szót kihagynám. Tehát, hogy... De az összes többi az megvan. Ezek vagyunk mi. Istenek a galambjai. Az egyetlenek. És amikor mi ezt fölismerjük, mikor ez eljut a szívünkig, az elménken keresztül, amikor az életünknek a gondolatai már nem az, hogy a világ miképpen viszonyul hozzánk, hanem az, hogy Isten hogyan viszonyul hozzánk, akkor elkezd ez munkálkodni bennünk. Hogy ő ezt írja rólunk, hogy mi vagyunk neki a galambok. Hogy akárki lehetne neki. Számtalan. De nem érdekli senki, csak az az egyetlen egy. És ez a következőképpen változtatja meg a mennyasszonyt. Azt mondja, ragyog, szép, tiszta, ámulatba ejtő. Amikor mi megtudjuk, hogy Isten mennyire szeret minket, amikor megtudjuk, hogy mi az az üdvösség, és ez milyen védelem a számunkra, figyelj, én őszinte leszek hozzád, ki leszel ragyogva. Felszabadulsz. Hogy szeret az Isten. Nem akárhogy halálosan. És ez az a szenvedés, ez a szeretet, ami legyőzte a halált, kérem szépen. És ezt nézzük is meg a 8. fejezetben. És ott is a 6. versben. Ezt biztos, hogy ismeritek, mert mindenki ismeri, de mindegy. Tégy engem, mint pecsétet a szívedre, mint pecsétet a karodra, bizony, erős a szeretet, mint a halál, legyőzhetetlen a szenvedély, akár a sír. Úgy lobog, mint a lobogó tűz, mint az Úrnak lángja. Sok víz sem tudja eloltani a szeretetet, folyók sem tudják elsodorni. De ha valaki háza minden kincsét kínálna és a szeretetért, csak megvetnék érte. Erős. Erős ez a szeretet. Erősebb a halálnál. A legyőzhetetlen ez a szenvedély. Így szeret minket ez az Úr, ami vőlegényünk. És azt mondja, hogy egy pecsétet tegyél a szívemre. Hogy erősítsed meg, hogy ez mindvégig így lesz. Hogy nem fog ez megváltozni. Hogy nem hagysz el. Hogy nem szeretsz ki belőlem. Hogy nem változik meg a státuszom. Hogy én megmaradok a mennyasszonynak. Mert ha ez igaz, akkor ez engem felszabadít, és a bizalmat odaadom neked. Mert te kezdted ezt. Te voltál az, aki mindent megmutatta, hogy ez számodra mit jelent. Elkészítetted az üdvösségemet. Hogy ebben a mai korban valóságosan megélhessem, mit jelent Istennek félretett mennyasszonyának lenni. Nem egy egyénnek, aki független mindentől, és logatja a lábát, meg belül egy nagy székben, és nézi a tévét, és nem érdekli semmi. Mert az megveti az Istent.
És egy kapcsolat az két félből áll. Ha csak az egyik fél szereti a másikat, és maradjunk az analógiánál, tök jó egy időben. Na, akkor az úgy néz ki, hogy a férfi megtesz mindent, bemutatja a gyűrűt a csajszinak, az ránéz, menj már innen. Abból nem lesz mennyasszonyi státusz, érted? Tehát ha a csajszi azt mondja, hogy te ezzel jössz ide, hát most ne is gyere többet. Akkor ez a hapsi nem is megy többet. Az két oldalról működik. De amikor működik mindkét oldalról, az egy csoda. Az egy akkora csoda, hogy azt mondja, hogy te mit kínálnál ezért, hát bármit van, semmit nem ér, ez akkora jó. Mert erről szól a történet. És Isten azt szeretné, hogy mi a mennyasszonyi státuszunkat így éljük meg a Földön. Hogy amikor eljön az üdvösségünk, addigra mi fel leszünk készülve. De a mennyasszony nem úgy nézem ki, hogy figyelj, mi a veled? Beegyeztek, tudod? Mit jelent? Éppen semmit. Hát az mi? Hát ez annyit is ér az ő szívében. De Isten, ő a király. És a király választott ki minket. Választott volna bárki mást. Lehetett volna neki számtalan más. Mégis azt mondta, hogy te vagy az egyetlen. Nem tudok és nem is akarok másban gondolkodni. És akarok adni egy védelmet a szívedre, az elméden keresztül. Hogy ne a világból való beáramlások határozzanak meg téged, hanem vedd fel ezt a sisakot, az üdvösség sisakját, és tudd, hogy a mennyasszonyért jövök el. Hogy elvigyem, hogy örökké egyek legyünk. Hogy egy nagy lakodalmat csapjunk. Na, nézzünk meg egy kicsit tovább, jó? A Máté evangélium a 22. fejezetében Jézus egy mennyegzőhöz hasonlítja a mennyek országát. És ugye arról szól, hogy sokféle embert elhív, sokfajta lehetőséget kínál mindenféle státuszú embernek, és ezek ezért vagy azért, de azt mondják, hogy ez nekem nem ér sokat. De az Úr azt mondja, hogy figyelj, menjél el azokhoz, akik már a társadalom szélén vannak, és őket is hívjad be. Hát Isten mindenkit szeretne magához vonzani. Ez egy hatalmas szív. És ő elhívja azokat is, akik úgy érzik, hogy számukra ez nem ilyen sokat, meg elhívja azokat is, akire senki nem néz rám. Mennyire jó, hogy mi már igent mondtunk az Úrnak. De mennyire szeretné ezt ma újraírni, hogy sokat jelentsen nekünk az, hogy kihívott-e egy közösségre, és hogy mit is jelent ez valójában. A Jelenések könyvének a 19. fejezete, az egészen a végén van a Bibliának, tehát nem tudok eltévedni, ez segít nekem. És ott is a 6. verstől. És hallottam valami nagy sokaság hangját, mely mintha nagy vizek zúgása és erős mennydörgés hangja volna. Ez most az lesz, ami úgy szólt. Halleluja, mert uralkodik az Úr, a mi Istenünk, a mindenható. Örüljünk és újjongjunk és dicsőítjük őt, mert eljött a bárány mennyegzője, felkészült mennyasszonya, és megadatott neki, hogy felöltözzék fényes tiszta gyolcsba, ez a gyolcs a szentek igaz cselekedeteit jelenti. Így szólt hozzám, írd meg, boldogok, akik hivatalosak a bárány mennyegzőjének vacsorájára. Ezt is mondta nekem, ezek az Isten igaz igéi. Mi az Isten igaz igéje? Hogy megtörténik az esküvő. És boldog az, aki ott lesz. És tisztán fehér ruhában. Megszentelve, fölépülve. Szeplő, sömörgés, ránc nélkül. Mert az Úr szelleme, az ő elfogadása, az ő feltétlen szeretete, az ő kegyelme minket ebbe az irányba változtat. És az az ő igaz beszéde, hogy ez meg lesz a mennyben. Ez a mi jövőnk. De már ma el vagyunk egyezve. És ez az eljegyzés, ez egy zálog. Az a gyűrű egy zálog. Azt fejezi ki, hogy ezt most odaadom neked, de ez azért különleges, mert hogy ezzel én azt üzenem, hogy majd lesz valami. Hogy ebből lesz majd több. Ez a kapcsolat lesz még inkább kifejtve, és még terjedelmesebb, és még nagyobb. És az Úr eljegyzett minket az ő szellemével. És a szívünkbe írta,
az ő eljegyzés üzenetét. Efézusi levél, 1. fejezet. És ott is a 14-es vers. Sőt, 13-as. Ő benne pedig titeket is, miután hallottátok az igazság igéjét, üdvösségetek evangéliumát, és hívőkké lettetek. Ez így igaz? Igen? Lehet hangosabban is talán. Ez igaz? Igen, szuper, jó, mert akkor most jön a válasz. Eljegyzett pecsétjével, a megígért Szentlélekkel, örökségünk zálogával, hogy megváltsa a tulajdon népét az ő dicsőségének magasztalására. Tehát amikor mi elfogadtuk az ő beszédét, az üdvösség evangéliumát, és ez definiálva azt jelenti, hogy hívőkké lettünk, akkor az az alkalom, amikor mi az ő örökségét magunkba behívtuk, az egy eljegyzés is volt. Nem egy tévedés, nem egy érzelemmentes találkozás, hanem a legnemesebb ünnepre való felkészülés. Eljegyzett minket az ő lelkével. Mert az ő lelke az eljegyzési gyűrű. Ezen keresztül tudjuk meg azt, hogy igaz az ő beszéde. Ezen keresztül tudjuk meg, hogy fel fogunk támadni. Ezen keresztül tudjuk meg, hogy hozzátartozunk. Ezen keresztül tudjuk meg azt, hogy ő arra törekszik, hogy mi egyek legyünk vele. Az eljegyzési gyűrű az ő lelke. És most holnap pünkösd hétfő lesz, ahol éppen arra emlékezünk, hogy az első zsenge ünnepe. Az első zsenge az álog, hogy majd ilyenből lesz több. Az az eljegyzés, ott pünköskör, az egész emberiségre megadatott. És a mi életünkben is mindenki tudja, hogy mikor. Hogy életünk egy pontján hívőkké lettünk, és mi is részesei lettünk az ő univerzális mennyasszonyságának. És hölgyeim és uraim, ezt a vőlegény öntötte ki. Ez nem tévedésből lett, hanem mert ő akarta, hogy ez a miénk legyen. Mert Isten, a mi vőlegényünk, üdvösséget adott nekünk. Amire azt mondja, hogy vedd föl, mint egy sisakot, és ezt fölveszed, akkor mást látsz, más gondolsz, ebből más eredmények jönnek ki, ezért más parancsokat adsz a testednek, ezért más lesz az életednek a lenyomata, ezért más leszel. Olyan leszel, akire azt mondja az énekek énekén is, hogy így figyelnek, hogy te minek örülsz ennyire, de most tényleg. És ugyanaz a szó, hogy azért, mert üdvösségem van, egy kicsit más fog jelenteni. Mert már itt a Földön azt jelenti, hogy ő mindent szeretne neked megadni. El akar kápráztatni. Minden nap azért jön, hogy ez a mennyasszony státuszod egyre inkább a lényed legyen. És amikor a pünkösdre emlékezünk, és holnap reggel fölkeltek, és ráébredtek arra napra, amikor megemlékezünk arra, ami megtörtént Jeruzsálemben több mint 2000 éve, akkor holnap keljetek föl úgy, mint akik azt mondják, hogy köszönöm, hogy a mennyasszonyod legyek. És köszönöm, hogy ezért élek örökké. És köszönöm, hogy ez nem változik meg. Adjatok hálát az Úrnak már ma, mert ez a holnapi nap valószínűleg elég korán eljön. És ne legyetek olyanok, akik szégyenlitek a kereszténységeteket. Legyetek olyanok, akiknek ez nem jelent sokat. Legyetek olyanok, akik sisat nélkül járnak. Mert a fejed a cél. Mert ha ezt levágja a gonosz, akkor már mindegy, hogy mi van a lábadom. Akkor már mindegy, hogy mi van a derekadom. És lehet, hogy ma úgy vagy itt, hogy még nem válaszoltál az ő hívására.
Vagy ma még bizonytalan vagy azzal, hogy az ő mennyasszonya vagy, vagy nem. Vagy nem bizonyos az a szívedben, hogy te vagy egyezve az ő lelkével. Hogy ez a sisak, ez még olyan sokat nem jelent neked. Akkor szeretném egy igerésszel lezárni a mai tanítást, és megkérni a dicsőítőket, hogy megjöjjenek. Ez a második korintusi levélnek a 6. fejezetében van. Második vers. Mert ő mondja, a kegyelem idején meghallgattalak, és az üdvösség napján megsegítettelek. Íme, most van a kegyelem ideje. Íme, most van az üdvösség napján. Az Úr kegyelmes, és meghallgat, és megsegít. Szeretnék egy lehetőséget adni. Azoknak, akik ma nem érzik úgy, hogy ők mennyasszonyok. Akár azért, mert olyanok, mint Jesurum, ami Izraelnek a becézett neve különben, mert Isten így néz rá még akkor is, hogy ebből a megvetett állapotból, amikor az egész nem ér olyan sokat a számodra, egy másikat tudják kezdeni. És akkor is, hogyha még soha nem mondtál igent Istennek, hogy ez a mai nap ez legyen egy valódi változás. Nem csak azért, mert a pünkösdhöz közeledünk, mert minden nap karácsony van mondhatni. Mert Isten kegyelmet adott, hogy minden nap közel jöhessünk hozzád. És ez az igéje ma, hogy ma ragadjuk meg ezt a lehetőséget. Ma van az eljegyzésünk napja. Ma egy újat akar kezdeni velünk. Egy szerelmeset. Mert a kereszténységnek ezen kívül nincs sok értelme. Amikor Isten nem a mi vőlegényünk, és mi nem az ő mennyasszonya vagyunk, akkor az üdvösség nem sokat ér a mi számunkra. Akkor ez a sisak nem valódi védelem a mi számunkra. Akkor ugyanúgy a sötétségben ülünk, és ugyanúgy a halál árnyékában ülünk. És úgy élünk le éveket, hogy semmi örömünk nincs. És Isten azt szeretné, hogyha ebből ma fölállhatnak, és adhatnánk neki egy esélyt, hogy eljegyezze a szívünket. Úgyhogy azt szeretném nektek ajánlani, hogyha így vagytok most itt, hogy hajtsuk meg mindannyian a fejünket, és ha te így vagy ma itt, és szeretnél Istennek jelezni, hogy szeretnél egy új kezdetet vele, akkor kérlek, hogy emeld fel a kezedet, míg ellátlak téged. Van-e még bárki más? Igen, téged is látlak. Téged is. Sokan vagytok. Elég, ha az Úr látja, de jelezzétek. Mert az ember cselekedetei azok kifejezik azt, ami a szívében van. Én csak azt szeretném, hogy a dicsőítés alatt kérjetek meg az Urat, hogy jöjjön újra szerelmesen. Lehet, hogy elutasítottad sokszor ezt, és nem tartottad fontosnak. De ő a mennyasszony értsen vissza. És ő nagyon szeret téged. És akkor leszel megelégedett, hogy ebben megújulsz. Úgyhogy lezárjuk egy imádsággal, és azt kérem, hogy áldjuk együtt az Urat. Istenem, én köszönöm, hogy nagyon szeretsz minket. Hogy az a szeretet, ahogy te szeretsz minket, ez győzte le a halált. Hogy ezt semmi nem tudja eloltani. Hogy a víz nem tudja elsodorni. És köszönjük, hogy te eljegyeztél minket. Uram, hogy a pünköstkor, amikor kiáratott a lelked, Uram, az az eljegyzésünk volt, hogy megtudjuk, hogy mit jelent az örök élet. Hogy miről szól a kereszténység itt a földön, és miről szól a menny. És köszönjük, Urunk, hogy a te beszéded az igaz beszéd, és boldogok azok, akik ott vannak a bárányesküvőjén. És Uram, fölismerjük, hogy szükségünk van rád, hogy meg szeretnénk újulni ebben a kapcsolatban. Hogy még inkább akarjuk ezt a szerelmet. Hogy nem akarjuk, hogy a világ az ő behatásaival megmérgezze az elménket. Hogy meghajasodjon a szívünk. Hanem fölvesszük ezt a sisakot. És hálát adunk, hogy üdvösségünk van. Hogy ez mind tőled van. Hogy ezt te szerezted. És nem csak, hogy elfogadjuk, hanem ez a mi védelmünk.
és kérünk, hogy itt a dicsőítés alatt valóban szólj hozzánk, beszélj a szívünkre, tisztíts meg minket, és erősítsed meg ezt a szövetséget. Jézus drága nevében. Amen. Amen. Álljunk fel. Mikor távol voltam én, te utánam jöttél.
Próbálkozz
lássam népet felkelni, hogy megérezzük tüzet, és megtanuljuk harcolni. Vágyom rá, Uram, hogy bennem élj és formáját, hogy az egész életem dicsérje az élet királyát. Ő méltó minden helyzetben, ő méltó minden rendben, mert ő méltó nehézségekben. Mennyi atyám, annyira hálás vagyok azért, hogy itt lehetünk, Uram, és köszönöm azt, hogy a te kegyelmed az nagy, és hogy te mindent a kezedbe tartasz. Én hálás vagyok azért, hogy vezeted az életünket, és szeretnélek kérni, hogy legyél velünk a mindennapokban, és tarts meg minket itt a világban, a te nagy nevedben, amen. Amen. Ennyi volt a vasárnap este. Jövő héten egy elég izgalmas történet fog ide látogatni. A Golgotának van a szimfonikus zenekara, aki elmegy turnézni egy másfél hónapra Amerikába, és ők, nekik az első állomásuk az itt lesz jövő héten vasárnap, úgyhogy egy ilyen zseniális akusztikus történet, nem akusztikus, mi ez? Nem is szimfonikus, hogy klasszikus, hát igen. Mégis elmondtam a jelzőket, igen, nem szimfonikus, nem. Klasszikus, a klasszikus dicsi, nem tudom, hogy mi a formáció neve, de hogy ők jönnek így ide, és egy tök jó alkalom lesz, és CD-t is majd tudtok venni, hogyha elkészült, azt is fogunk árulni. Hogyha szeretnétek rosszandjegyet venni, akkor azt kint tudjátok, és legyen áldott hetetek. Sziasztok!